A belváros fölé magasodó székesegyház épületének közel 8 évszázados története összefonódik Székesfehérvár sorsával. Az egyházmegye püspökei és papsága, a székesfehérvári polgárok, a város és az ország vezetői nagylelkű adományokkal számos alkalommal tették lehetővé a templom helyreállítását, megújítását és bővítését. A székesegyház a jó akaratú emberek összefogásának jelképévé vált. 2014. június 2-ára virradó reggel a székesegyház párkányának hatalmas méretű darabja leszakadt. Hamar kiderült, hogy az épület tetőszerkezete mellett a falak is veszélybe kerültek. A segítség nem késett. Magyarország kormánya, Székesfehérvár önkormányzata, magánszemélyek, közösségek, cégek, sportolók, művészek, ének- és zenekarok önzetlen támogatással segítették a munkálatokat. Köszönet mindenkinek, aki anyagi hozzájárulással, kétkeze munkájával, szakértelmével, aggódó figyelmével segített. Isten fizesse meg mindannyiuk jóságát. A székesegyház újra a jó akaratú emberek összefogásának jelképévé vált. Tekintsd szent királyunk, István, e város lakosainak tiszteletethez való nagy buzgóságukat. Lásd önként jókedvből utolsó filléreiket is arra áldozták, hogy szent nevednek emlékezetére egy élő Istennek ez a ritka szépségű templom fölépüljön.